Ami pedig a nemzetiség küljeleit illeti, korán sem tartom őket megvetendőnek. Egyszerű architektúra kün, szép festés, kárpit, alkalmas bútorok benn. Igenis emelik a házbecsét. Csak hogy ilyeseket ne tartsunk az építmény alapjainak, s e külső szín mellett a dolog belsejéről se feledkezzünk el. Azonban a külső is sokkal fontosabb, mint azt általányosan venni szokás, mert mit látunk a külsőn kívül egyebet. S mire alapítsuk ítéletünket valakiről, kit nem ismerünk, s kiről soha se hallottunk semmit, ha külsejére nem. S a rongyos házat látunk, fogunk-e abban csinos lakást gyanítni, s keresni? S ugyan miért gondolnánk szép beltulajdonságokat annál, ki külsőleg nem csak nem csinos, de olyan, mint a madárváz? S hogy kereshetünk rendes lelki tulajdonokat annál, ki minden testi foglalatosságiban rendetlen s ügyetlen? Nem mondom, hogy külsőről belsőre csalhatatlanul ítélhetnénk, mert igenis tudom, az igen keveset mutató s ígérő személy nem ritkán legszebb belső tulajdonokkal díszeskedik. De csak azt kérdem, min ismerhetni meg azokat? Egyéb baránt a szebb szokású társaságokat csak olyan sértheti meg büntetlenül rongyos és tisztátlan öltözete, andalgó vigyázatlansági, házi bútorok eltöréses effélék által, ki az ellenmérő serpenyőbe tudomány vagy érdemsúlyt vethet. De kinek nincs mit odavetni ellensúlynak, annak hasznát csak kacajra vehetni, ez sommás becse, minden egyébre hasztalan. Egy hadisereg valódi erejét nem teszi az öltözet színe, egyedisége, szabása s ékességi. Legyen az tartós, s védje idős anyarai ellen azt, kit ruház, ez fő célja. Hanem e fő célon kívül hány mellékes van még, melyeket a bölcs kormány tekintetbe is vesz. S mi különböző érzéssel áldja ki, teszem, a magyar huszárasarat nemzeti öltözetében, mintha plundra, hosszú kaput vagy egyéb gúnyas hacuga lógna derekán. Így más legény a jó öltözetű parasztgazda fia, mint a rongyal fedezkedő. S mi magunk sokszor kirekesztőleg köntösünk ügyetlen szabása, kopott vagy szúrtos léte miatt társaságokban minden lelki felemelkedésünk mellett is feszülten érezzük magunkat, és az ajtónál állunk hallgatva. Alig gondolhatnók, így kicsinségek mi nagy befolyással bírnak ránk tanultabbakra, s mi nagyobbal még a népre. Csak hogy ilyeseket alagoknak nem kell venni, mert a magyar ember nemzetisége egyenes, bátor s komoly férfiúi érzés a szó legtágasabb értelmében. Szabadságimádás, hon legforróbb szeretete s az életkész elhagyása törvényes királyaért. Ezen alapul sajátságunk, ez régi nemzeti szellemünk, s becsültesd meg künn a magyar nevet van szívünkbe vésve. Ezeket fejtsük ki mind jobban. Így tulajdonok, s nem ám pengő sarkantyú, vitézkötés, támvitézség nélkül, s nem panyókás mente, nem zsinór, borítás, passzománt, kócsaktól, túrisüveg, Attila kalpag, Zrínyi dolmány, stb. Fogják szépeinket magyarosítani, honunkat felemelni, mindenki bizodalmát megnyerni és a külföldet arra kényszeríteni, hogy egy tökéletes férfiú említésénél mindig magyar jusson eszébe.